A Biatorba egy Pecatóért Egyesület Facebook oldaláról értesültünk arról, hogy felújítják a túlsétány útburkolatának egy részét. A munkálatokat több forrásból finanszírozták meg. Mik voltak ezek és kik segítettek? Az összefogás építési alappályázaton indultunk az önkormányzatnál, idei évben is, mint tavaly is, és itt nyertünk el 5.950.000 forintot erre a tóparti elég forgalmas útszakaszra, és ehhez kellett nekünk 10% önerőt összegyűjteni ahhoz, hogy ezt a pénzt felhasználhassuk. A helyi lakosok és telkesek segítségét kértük, így sikerült az Egyesület forrásával, bevonásával összehozni végül is ezt a nagyobb összeget. Gréderezéssel indul meg a út felújítása, és utána készítik elő a terepet az aszfaltozásra. Terveink szerint a Kertbarátok terétől indulunk, a Halőrháztól, és egészen az Eper utca sarkáig fogunk eljutni. Ez körülbelül olyan 250 folyóméter hosszú szakasz, 1200 négyzetméter körüli területet szeretnénk leburkolni, 4 méter, illetve 3 méter szélességben az adott útszakasz szélességétől függően. Ez nagyon fontos azért is, mert erre halad egy turista útvonal, nagyon sokan laknak most már itt ezen a területen, javítja a helyi lakosok életminőségét, mind a mellett a tűzoltók és a szemétszállító autóknak is könnyebb lesz a közlekedés. Ha önkormányzat is lehetőséged ad, akkor jövőre is pályázunk az összefogás építési alapra, és akkor befejezzük ezt az útszakaszt a helyi lakosok segítségével, illetve a támogatásból.